tudni fogok, és építek úgy valamilyen szép falut. Hát majd meglátjátok, hogy milyen lesz. Hát már bele. Még csak egy világom van, de azért nagyon jó lett ma. Na kezdtem el. Meglátsátok, hogy milyen szép. Ja, falusi. Itt a házam. Nem túlélőbe építettem, mert jelfalut itt egy dönő ház, ott van a többi, van egy fal, ami nem sikerült rohannia. Ott egy szép hely, ott egy csúnya templom, ami épp egy kastély. Jó, és itt van egy ángcsengtőjövő szoba, és itt egy falusi rabok. Igaz? Megetetem őket talán. Nem etetem meg őket. És ott van egy les, ami nem nagyon jó, kicsike. És meg valamit fogok most építeni. Kiveszek lófát, építek ide. Szerintem ez szép kastély lesz, ha már ide építettem. De most ez szebbet fogok építeni. Ups. Mi van? Kész lesz a kastély. Építem a kastélyt. A várat, vagyis. Szia! Na, mi volt az evés? Tettettél? A pudingnak nem de olyan volt, mint a puding. Megvetted elég arányban? Sok puding? Aha. Megetted? Hát igen. Gyere, nem ide. Pedig a macska is belevett. És te ettél nálam? Búdás. De. Fel vagy a felfőnek? Ettem lóherét is. Miért azt épek meg? Azt és azt És készed belőle a vár valahogy. Na készít a várunk. Sok dolgot kell építsek. Ezért bocsánat, de így nem lehet ide hozni. Nem baj. Száll, csak ugye nem baj. Kicsi beleszólás. Nincs nuktság. Itt vagyok. 4 volt. Nem igaz. De. Na és ide meg egy ládát is kell rakok. Nem egy téremtés ládát. Egy ilyen ládát, amiben rakok. Valamit, amit ki kell vedek. Nem, de ezt szerintem lezárhatod. Nem. Lesz, ne szólt sokat bele. És kész, itt a lövőárok, itt lehet lőni. Ide. Hát át fogok lépni. És még létre kell. És pótolhatóhoz vehettem le. Valami szarságból. Nem baj. Ki? És fákra. Joliék voltak? Éj, És akkor itt nem voltak? Nem. mama volt itthon. Baba. Ő, Nem voltak, ha itt. na itt. Nem elment. És Kaszálni. Na, És akkor itt melyik voltak-e hátul? Mi? Itt voltak-e? És így. Itt voltak-e? Igen. szépen? Na mikor? Nagyon akkor. Hát most egy fél órával ezelőtt. Na melyik a sakban van? Nincsen, az asztalon kell ilyen telefonra. Melyik? Ő a helyzet, Ja, állj van. Na,
Na, folytatom. Vagy nem tudom, de már elfelejtettem. Na. Na, kiveszek. És ha már itt vagy az internetet, bedugnád. Jó. Persze. Na, persze. De lesz majd egy olyan videó, akkor letöltöm is hogy így lehet, hogy közösen? Jó van, de hát jó. De most ugye tartanék videózok, te. Tudom. Nem De baj. már annyian beleszóltak is, hogy ez a videó elég érthető, tudod. Nem rossz attól. De ezt nehogy kirak. Jó? Lehet, hogy fel se fog a töltemet. Lehet, hogy fel se fog a lót. Szak, ne is töltsetek. Lehet, hogy nem engedélyezi. Hát nem normális a játékok, a letöltés. Nem engedélyezi. Akkor nem szólok többet belé, mert már úgyse rakom fel akkor. Majd, ha egyszer csönd lesz, akkor. Milyen neve a játéknak? Most lépek ki. Nem muszáj, csak nevele. Na, ahhoz, hogy ketten tudjunk játszani, ahhoz... De ugye abban a világban nem leszünk tév. Azt nem lehet csak úgy megoldani. Úgyhogy te is oda akkor leszel, attól nem leszünk oda ott. Miért nem lehet úgy? Nem. Ebben Együtt legyünk, és tudjunk beszélni. nem. De videósak is van, hogy ugyanazon a helyen van. Igen, csak azt valahogy ők meg tudták oldani. Én nem tudom. Ezen nem is elet. Szerintem tudja. Ezen nem elet. Ezen a Minecrafton nem elet. És a Craftigo Bodigon azt... Nem akkor át. Feljebe? Nézd, milyen szép. A templom vörös szőleget raktam. Te írtad be, hogy X ok ember. Én nem foglalkozom. Nem mondom be, amit ő beír, erre az átjön. Igen, mert összevont. Azt kell bejön kaszfót. Te látod, amit ír? Hát ott ne, én azt néztem, de azt én olyan nem nézem. Az átjön nekem többé. Igen, messze van a két telefon. Valahogy bugerálva, nem tudom. Elmondom a játék nevét, amit te látsz. Nyilván ezt nem Nem adj elő a videóimat. Én meg tudom mutatni is ezen. De miért nem adja elő? Azért meg nem adta. Hosszú óval írják. Hosszú ó. Nem. Csatornámat te. Mert be tudok lépni a csatornába, akkor benyomom a videóimat, akkor én meg tudom mutatni. De én ha bírom, miért nem jön elő? Nem tudom. Bemondom, hogy vándor, aztán nem hiszem, hogy előadni. Bemondom. Vándor csatorna. Előadta? Nem. Ja, vándor. Vándor. Bemondtam. Nem is oda a videókat ad. Neked se. Igen, valami másokat ad. Tudod, a csatornát nevét megváltoztatni? Nem tudom, hogy átelte.
Ja, akkor inkább kérem a játéknak a nevét. Szuper, és beléptem, de mindegy. Aztán neked ilyen Craft volt. Craft volt. Elég, ha bejött a Craft, de aztán ott fog több dolgot is írni, akkor benyomod, hogy volt. Minden így be, hogy Craft volt. Craft volt. Craft volt. Craft volt. Be tudtad? Beírtad? Várj. Addig már megcsinálom valamit. Oda azt írtad be? Igen, csak ha anya telefonján játszom, akkor a tiédet nem. Nem lóított te. De nem vagyok én szakértő. Akkor be tudom lépni ugyanazon játékkal ketten. Nem, elett. Botika szerintem tudja. Őt kell kérdezni a videós szakért. Hát ki van a videói? Büdös lábam. Craft. Mi is hova az a betű? De a betűket keresed, én tudom a betűket, csak azt nem tudom, hogy azt hogy kell beírni, mert Keresés te! Hát egészen nem tudtam beírni, de azért csak elérdi. Eléradott sok Minecraftot. hát azt választ ki, ami neked volt. Véletlenül betűt kiütöttem. Keresés. Craft volt, ez az. Letöltöm. Ja. Tessék. Fogadj. Persze. Nem engedélyezi. De alának nem törhet. Ó, azt kitörhetett.